kisebb haul, újabb videókolás. Kicsit meg vagyunk fázva, és azért ilyen hangunk. Adgatom neki, és várjon. mutassa. Oké? Július van. Nyár. Tessék, Megint újra nyár. És most Július haza. 5-e. Ja. Most már amúgy már mentünk volna kirándulni. Na jó. Na, akkor itt van ez a Csak Balea DNB Jó, való. Balea, jó van, megmutattad. Oké. DNB való. Kislánynak is vettünk a kislánynak. Van benne egy pár cucc, amit a kislánynak vettünk. Top Joy. Jó, mutattad. De azt nem mondod, hogy milyen ízű. Oké, jó van minden. Ilyen banán van benne. Akkor mutatom én, Alma van benne. hogy vettünk neki egy ilyen kis Mango. cipőt. Mutassad meg közelről, hogy milyen a fajtája. Vettünk egy ilyen kis járókájára egy ilyen kis nyitás van. Ilyen kis vettünk neki egy ilyet, ez elég kicsit drága volt, megvettük neki. Kicsit drága volt. Stárban. Így nézed, akkor a szem amúgy. Vettünk a Lacikának is egy ilyet is. Tán. Akkor vettünk egy ilyen szívecskés joghurtot. Joghurt. Amúgy ez Vettünk egy a joghurt az szilvaszálas. megyes. Vettünk egy szilvaszálost is. Most meg. Babos. Jó, vagy már. Babos. Egy buborékot a kislánynak. Figyelj. Babos. Babos. Vettünk egy hajcsatot. Babos. Jó, ez most ezt csinálja. Jó rá, egy deózó. Ez egy deó. Kérem. Meg egy másikat is vettünk, ami női formájú. És jön a táskánk, mert egy darab tolmácsnő. Világítás. Ennyi. Úgyhogy ennyit fér bele a dologba, és mindjárt mondom a blokkot, hogy mennyi volt. Ez összesen 6200 forint volt. A blokkot úgy látom, hogy 6200 forint.